itt tankolunk gázt, úgyhogy én kicsit arrébb megyek. Még mindig tankolunk. Remélem hamarosan befejezzük, mert mindjárt összeszarom magam a gáztól. Közben mindez áramfejlesztővel megy, úgyhogy csak muszáj közelebb mennem, mindegy. Hát, ha meghalok a videóért. Úristen! Úristen! Háj! És az áramfejlesztővel megy, és a gázpalacból kapjuk a kocsiba a gázt. Hát én nem tudom, mit gondoljak, hogy mit csináljak, de hát, ha látjátok a videót, akkor túléltük. Gáz mérlegem van, és tehát, hogy lemérik azt, hogy mennyi ment az autóba, és azt szerint lesz majd a fizetés. Úristen! Ez Megálltunk enni Nimrud megyében, ahol ami kisváros elvileg az iráni és a pakisztáni smugglereknek a központja, szóval, hogy innen mind a két felére elnyúlik a karjuk, ezért már 2 mercit is láttunk, egy egészen új feketét, nem tudom, hogy milyen a típusú, de az mindegy is. De szóval itt már azért látni a helyi vagányoknak jelenlétét. Igen. Tibor már is kezet mos. Először videózok. Már gyerekek követnek minket. Remélem itt nem szakadok le. És akkor megmutatom a várost. Az étterem nagyon szépen dekorálva van. Ó! És jó is néz. Hi! Hi! Nagyon jó, én csak a Kabulit nem akarok látni. There we go. Konyha. Oh. Ő itt mosakszik. Ott a hús. Ott a hús. Azt hiszem, hogy nem vagyok éhes. Megyünk tovább. Megyünk tovább. Cipőmet levettem, de úgy rakom, hogy lássam. Oké. Egész jó, csak éhes nem vagyok. Ez a rész szerintem a luxus része ennek az étteremnek. Ott látható a víz, ami ilyen közös. Közben elment a villany is, ami most ebben a pillanatban jött vissza. Korábban ilyen edényeket Szudánban láttunk. Itt is ugyanúgy vannak az utcán is, van ott egy pohár, ami általában oda van kötve, és aki arra jár, megszomjazik, abból iszik. Ott szembe az a kék, az szerintem klímaként funkcionál. Hát, és de cipőt le kell vetni, úgy oda raktam látható helyre. Megérkezett a kaja. Mi nem eszünk, mi csak salátát, vagy esetleg törünk a kenyérből. Ugye levágta a kenyeret. Thank you. Thanks. Thanks.
Megálltunk, én voltam az első számú látnivaló, mivel itt nem szoktak megállni női turisták. Tehát nagyon megbámultak minket. Szóval itt is mossák a húst. A meleg víz. Csak óvatosan. Ugásszag van. Amit nagyon-nagyon fél. Igen. Nem tudom látni, de a kisfiú viszi a poharakat. Ó, ez a kémény. Ó, valamire ránéztem. Ciao. Megyünk. Bye. Bye. Ez a kisfiú is itt gondolom dolgozik. Mindjárt naplemente, és megálltunk imádkozni, vagyis nem mi imádkozunk, hanem a sofőr és a vezetőnk. Abban a pici mecsetben, ott pedig gyerekek háttérben. Az út mellett végig találhatók mecsetek, bár ezt azért tartottam szükségesnek megörökíteni, mert ez sárból készült, szóval nem egy akármilyen ház, hanem sárból készült. És már jön is a sofőrünk, mert ugye ilyenkor csak nem tudom mi a neve, kell csinálni, szóval csak kétszer kell leborulni, amikor valaki úton van. Aztán majd később behozza, hogyha megérkezünk. Szóval a kis sármecset. Ja, és előtte ott vannak a panelek, a napenergiának, napelemek. Ez hihetetlen. Az számomra hihetetlen, hogy mindenütt van. Már mondjuk ez kicsit porosnak tűnik, megmutatni nem tudom. Lehet, hogy nem használják, de használták korábban. Megérkeztünk Herman megyébe, ahol már a szabályok hasonlóak Kandahárhoz, amikor is a nőnek szigorúan tilos kint az utcán lenni, vagy bármilyen tevékenységet folytatni. Azon kívül, hogy ugye, amit otthon kötelezőnek megcsinálni, és orvoshoz esetleg elmehet. Kísérővel természetesen. És még az ellenőrző pontnál is meglátták, hogy az autóba ülök már, és mondták, hogy már menjen is. Szóval még csak ellenőrizni se akarnak. És egyetlen egy nőt itt, valamint Kandahárban, tehát hogy az utcán látni nem lehet. Fontos adalék, hogy itt a lányok nem is tanulhatnak, és 95%-uk írástudatlan, de azért lehet, hogy ez felkúszik 99%-ra is, csak ez egy finomított adat volt, és a férfiaknak is 75%-a írástudatlan, ami még a országon belül is meglepő. Afganisztán legszigorúbb városával, ahol a vallási előírásokat legszigorúbban kell betartani, ahol este meg sem állítottak az ellenőrzési pontoknál, amikor megláttak, hogy ül egy nő az autóban. Akkor elrontott a gyomrát, így voltunk patikába, de nem tudjuk, hogy mivel, talán fagyival. És meg itt a kisfiú árulja egyébként a krumplit, ezt meg kell mutatnom. Szóval patikában voltunk, vettünk egy zacskó gyógyszert, vettünk nekem szőlőzsírt, mert lehet úgy tűnik, hogy
fel van fújva a szám, de nincs. Annyira ki van száradva, hogy már vérzett is. Hiába raktam rá bármit. Nem segített, így szőlőzsét tudtak ráadni. Mindegy, majd lesz vele valami. Ráérek meggyógyulni. Megpróbálom levideózni azt, hogy jönnek Pakisztánból a menekültek, de nem maguktól, hanem az ország kidobja őket. És itt láttam az egyik autón, teherautó platóján őket. Remélem, hogy nem lesz kitakarva. Hát ott a zöld útnak a hátra is van a kamion. Traktor, két a busz és a másik kamion között lehet látni, hogy ott ülnek a traktor és a teherautó alatt. És piros kamionon lehet látni. Szóval így utaznak. Kutya is van fent a tetején. És viszik mindent, az egész életet. Kandahárba, ami nagyon meglepő, hogy vannak lámpák. Már este is próbáltam levideózni, de nem tudtam, és még vissza is számol. És ami ettől is meglepőbb, hogy betartják. Szóval most is álltunk a piros lámpánál. Másik érdekesség, hogy megnézve az autókat, szinte egyiknek sincs rendszámtáblája, hogyha van, akkor csak valami olyasmi van ráírva, hogy VIP vagy Deluxe, szóval egy Fielder, de semmiféle azonosításra alkalmas nincs. Kandahárt egyébként próbálják rendben tartani, tehát több felhívást láttam, hogy ne szemeteljenek, mert elolvasni ugye nem tudtam, akkor vannak jelzőlámpák, utcasöprőt is láttunk este, akkor működő az vízesés, nem vízesés, mondok, szökőkutak, körforgalmakban szökőkutak működnek, és szeretnék ide rakni majd hivatalosan és a fővárost ide áttelepíteni, mert ugye a központ, de facto központ, az jelenleg itt van, és szeretnék ezt hivatalossá is tenni, úgyhogy ezért ezek a nagy erőfeszítések. Lehet, hogy pár hónapon belül halljuk, hogy az új főváros Kandahár. Nem. Fogalmunk sincs, hogy mi történhet itt. Nénik teljesen beburkolva. És ide jöttünk. Kandahar Informational Cultural Directory. Megállt venni banán. Yes? Of course, just yeah. Ez a nagy gránátalma. Nagyon megeném a szőlőt, de lehet, hogy attól fájt a hasunk, mert a port nem bírtuk róla lemosni. Oh. Ja? Szóval vettünk banánt. A tea az itt van, a kancsóval együtt. Hát én nem láttam, hogy lemérte volna a banán, de mindegy. Hagymás kocsi. Háttérben gumis, gázos, és itt pedig
Sírkés. Közben megkaptuk az engedélyeket. Sajnos ott nem tudtam videózni. 2 fotót készítettem a kötelezően megnézendő galériájukban. Érkeztünk a Chill-Zena kilátóhoz, ami a 40 lépcsőként is ismert, és korábban védelmi célokat szolgált. De mi a panoráma miatt jöttünk. És javában folynak a felújítások. Bácsikák szorgosan dolgoznak, és most ebben jó meleg hely. Megmásszuk a lépcsősort. Oda fogunk felmászni. Szerintem valóban 40 lehet a... De ide is csinálhattak volna valamilyet. Mindjárt visszagurulok. Aztán lesz nekem itt 40 lépcső. Védelem is van. Közben ott viszik a gyapotot, amit nem tudtam este levideózni az autóból. Ez olyan magasan meg van pakolva, hogy elképesztő, és nagyon szépen rendezetten. Perzsa versekkel van itt teleírva a kilátópontnak a teteje, és itt láthatjuk a sárházakat, valamint távolba Kandahárt, hegyekkel körülvéve. Tibor itt pihen. Most meglátogatunk egy sírt, és az Ezresen ez az épület látható. Mirvais Hatak. Ami viszont biztos, hogy gyönyörűen kézzel van díszítve a sírja. Csak épp egy hölgyike bejött ide imádkozni, és nem megy el, szóval nem tudok videózni. Állítólag valamilyen babona miatt imádkozott, ami itt szigorúan tilos. De hát ennek nem tudok utána járni, csak amit mondanak. A nagy hitetlenségre vall, amit itt látunk, hogy itt a Mirvais Hatak sírjánál imádkoztak, vagy tőle kértek bármit, ugyanis kizárólag csak Allahhoz lehet imádkozni. Ő az egyetlen, akihez muszlimok imádkozhatnak. Úgyhogy itt most olyat látunk, ami egy hatalmas nagy bűn az iszlámban. Szóval nem szabad abban hinni, hogy egy ima egy királyhoz, vagy bárki máshoz segíteni fog, csak kizárólag Allahhoz. Kérni lehet, de imádkozni nem. Érkeztünk Ahmad Shah Durrani sírjához, ami a város egyik legfontosabb látnivalója, és 18. században az ország megalapítása után, szóval azóta az ország atyjának nevezik őt. A Kark Sharif, azaz itt található Mohamed próféta köpenye, amit ugye megnézni nem lehet, csak bizonyos napokon csak bizonyos embereknek lehet megnézni. Úgyhogy
most pedig az irodába be kell mutatnunk az összes engedélyt, amit beszereztünk ahhoz, hogy egyáltalán meglátogathassuk ezt a területet, valamint itt most már imára hívnak, úgyhogy egy pillanatra össze is rezzentünk, mivel most akartak minket betéríteni. Nagyon nagy ellenőrzés volt itt az irodában. Mindenfélét kérdezgettek, és megkérdezték, hogy át akarunk-e térni muszlim vallásra, hát és rögtön mondtam, hogy ez azért nagyobb megfontolást igényel, de nem zárjuk ki. Hát tulajdonképpen csak nem tudtam, hogy mit válaszoljunk, hogy esetleg lógjunk-e itt valahol, vagy tehát ez egy megfontolandó kérdés, az tény. De úgy ennyi elég is volt neki. Úgyhogy megkaptuk a papírt, és bent vagyunk. Szóval bemenni nem lehet ide sem. Szóval sehova sem lehet bemenni. A próféta köpenyét generációkon át őrizték a családok. Aztán itt ez az épület lett emelve számára, amit csak nagyon magasrangú emberek látogathatnak meg, és csak bizonyos napokon. Érdekes, hogy bármi eddig itt láttunk Afganisztánban, mindig volt rá több ország jelentkező, akik ugye vitatták, hogy valóban itt van, és állították, hogy nem, az náluk van. A próféta köpenyére nincs más jelentkező egyelőre. Füstölőkkel üldöznek a gyerekek, és azt akarják, hogy nem tudom, valami rontást vegyenek le. Rontást. De nem kérünk belőle. A körforgalom, az kedvencem. Itt aztán van dugó rendesen meg. Rendőr irányít. És a földgömbös körforgalom sem ritka. Raktam, azért nem tolom a rendőrnek a szájába a kamerát. És megint itt vagyunk a Szívecskés utcában. Nem tudom, mintha nem lenne más utcája ennek a városnak. Érkeztünk a piacra, amit én szeretek. Ezt szeretem igazán. Hi! Piac, amit állítólag itt ezen a részen nem sokára be is fog zárni. Röviden naplemente után, mert mindenki megy hazárni. Csak a gazdag részeken van nyitva késő estig. Oh. Bácsika majdnem elütött. Nem láttam, nem hallottam, hogy jön. Tehát, hogy a régi bazár itt volt, és korábban volt második emelete is. Közben apró kis körforgalmon megyünk át, csak nem ütnek el. Szóval korábban volt második emelete is. Most már nincs. Szóval ez a régi bazár. Zászlót nem kell mondanom, hogy milyen ott fönt. Korábban 2 emeletes volt. Már csak 1. És a motrok olyan büdösek itt, hogy meg kell tőlük fulladni. Szóval a régi bazárnak a részei. Mindenütt látható a víz. Tehát, hogy vizet mindenhol lehet inni. Hungary. Csak férfi holmikat lehet vásárolni.
zsebkendők, sapkák. És kísértünk az utcára. Nem sok maradt a régi bazárból. Sajnos. Hi! Hi! Hotelban is ilyen kimért cukrot kaptunk, szóval nincs itt semmiféle egészségügyi előírás, hogy így csomagolva, úgy csomagolva. Kaptunk belőle egy marékkal is, és kész. Egyébként imaidő van, nagyon sokan imádkoznak bent az üzletben, nem zárnak be, azért csak ledobnak valamit, és akkor megy az ima. Tiborra próbálnak kommunikálni. Zéró sikerrel. Hát ez maga a Mennyország. Kánátalma lé nélkül azért nem távozok. Big. Oh, oké, hogy ez a szájával tépte le. Készül. Pohár amúgy tisztának tűnik. Az egy big asztal. So you mean full bottle? Oh my god. Okay. Szóval nem arra gondoltam, hanem arra, hogy pohárba fogom kapni. De hát ez csodálatos, nagyon jó. Nagyon jó. Köszönöm, hogy megnézted a videóm. Most búcsúzunk Kandahártól. Ha tetszett a videóm, akkor lájkold, és kérlek iratkozz fel, hogy ne maradj le a további videóimról sem.